Most srácok, Stihl 066, meg egy Farmertech klón 63 centis lapok, 84-es láncok, Stihl erős rapid összenek cseréljük. Nálam van a klón. Akkor egyet vagy kettőt vágjunk. Egyet, jó. Utána most megvettelek, komolyan, aha, jól végnyom, de most nagyon jól sikerül. No, akkor elmondhatjuk, ez jobban harap. Hogy az gyorsabb, de ez jobb. Igen. Jó. Hát itt most érvényes, hogy Igen. az biztos, hogy jobb. Ez biztos, hogy jobb, de az talán gyorsabb. Le ne lögd. Gyorsabb, komolyan. Na jó van.